Viszont, ami nagyon fontos, hogy globálisan mire van szüksége a környezetemnek. És itt már rögtön behozhatjuk a környezetnek a szerepét is. Tehát, hogy bármi furcsán hathat a következő mondat, de lehet, hogy a kereskedésem akkor lesz hatékonyabb, ha én anyósommal jobb viszonyban vagyok. Nem tudom mennyire lepez ez az állítás így meg téged, de hogy bizonyos pontokon azt látjuk, és hát mondjuk azt el tudom fogadni, hogy mondjuk egy családi, vagy hát bármilyen közelebbi, vagy mondjuk közepesen közeli kapcsolatban, ugye, hogyha valami konfliktus helyzet van, vagy gond van, akkor az nyilván az ember stresszesebbé teszi. De mondjuk, ha az anyósom azt gondolja, hogy a tőzsdézés ez hülyeség, akkor ez befolyásolja az én kereskedésemet? Én azt mondom, hogy befolyásolhatja. Persze nyilván nagyon fontos, hogy a feleségemre milyen hatással van az én drága anyósom, mert hogy lehet ilyen áttételes befolyásolási tendenciák lesznek, de hogy mindenképpen előfordulhat ez.